Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal, lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert gyáva népnek nincs hazája. Hamarosan feltárjuk az üszkös holtak konténerét. Total Car új évad március 9-től kizárólag a Viaszat 6-on. Kell találnunk egy Outlandert, hiszen az Outlander nyerte a Fártautó kerestetik összehasonlító tesztünket. Ez egy nagyon ritka autónak a rettenetesen ritka alvariánsa. Hát az a helyzet, hogy Magyarországon nincs jelenleg eladó Outlander Turbo. Fölmentünk a nagy német használt autókeresőre, és nyomhatnánk egy össze-európás keresést. 10 találat. 10 darab találatunk van. Én azt szoktam javasolni mindig, hogyha valaki külföldön vagy egyáltalán használt autót akar venni, hogy nézze meg a teljes kínálatot, ami a mi esetünkben 4000 néhány száztól 8500 euróig. Nézze meg, hogy ennek kb. Hol van a közepe, ami a mi esetünkben ez a 7000 euró tája, és ott reális, normális autót találni belőle. A közgazdaságtan unásig ismert közhelye, hogy nincs ingyen ebéd. Továbbá nincs igazán hülye eladó. Szóval ami nagyon olcsó, az általában rossz. Ami nagyon drága, az nem feltétlenül annyival jobb, mint amennyire sokra tartják. Nekünk van 6000 eurónk összesen arra, hogy megvásároljuk, és kijavítsuk az esetleges hibákat, ami mondjuk egy 6500 eurós vételár mellett is keletkezhet akár. Ezt más szavakkal úgy fogalmazhatnánk meg, hogy nincs pénzünk erre az autóra. Nincs rá pénzünk, így van. A mindenből kilógóan nagyon olcsó hirdetés 4450 eurós kikiáltási ár. Abból azért lehet alkudni még. Tudom, hogy a képek azok sok minden elrejtenek valójában. Semmit nem lehet megmondani, igen. Semmit nem lehet megmondani, de a kirívó, amit kép alapján látunk, az nincs rajta. Nincs. Figyelj, akkor mehetsz el az autóért, ha ki tudod olvasni a helységnevet, ahol van. Szczecinska. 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 Zieleniuvo Kolobzseg. Ez egy... Kolobzseg. Egy polszki micu. Az a Balti-tenger lenne? Az úgynevezett Balti-tenger, igen. Az Lengyelország majdnem a legészakibb pontja. Hát ennél érdemben nem nagyon lehet északabbra menni Lengyelországban vízi jármű nélkül. 11 óra 47 perc. Személyautóval. Személyautóval, megállás nélkül, úgyhogy senkinek se kell pisilni, nem eszik. Figyelj, ez egy kiváló misszió. Megtetszett, sikerül? Eladtam nekem az ötletet. De tényleg, tehát, hogy most mi baj lehet? Tökéletes végszó. Hát akkor jó utat kívánok, azt hiszem nem is tudnék ehhez várni. De nem, hogyha nagyon rossz, akkor legalább megmutatjuk a nézőknek, hogy miért nem szabad ilyet csinálni. Igen. Viszont ha nem vesszük meg, akkor nem lesz. Igen. Egyfajta közszolgálati jelleggel tesszük tehát tönkre mi a saját életünket, hogy láthassák, hogy hogyan nem érdemes ezt csinálni. Itt vagyunk Budaörsön, este 10 óra van, és egy hatalmas önszivatásra készülünk. Ezzel a járművel fogunk 1200 kilométert utazni a Balti-tengerig, Kolobzseg városába. Hát meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Minden esetre jó utat kívánunk magunknak. Kényelmes. Megy ez. Beleültök, zögykölöttök, először jön az a fázis, hogy fáradtak vagytok, de jó buli. Megtettünk több mint 500 kilométert, körülbelül az utunk felénél járhatunk, közben kivilágosodott, és a remek, rázós cseh autópálya után Mint egy rodeója.
Magyarországra, addigra megélénkült a forgalom, úgyhogy továbbra se tudunk haladni, de az elhitott cél érdekében ez egy nagyon kicsi áldozat jelenleg, amit most megteszünk. Utána jön az a fázis, hogy elviselhetetlenül hangosnak érződik, és minden nagyon zsibbad, és a mélyvénás trombózis miatti aggodalom felüti a fejét. Aztán jön az, hogy elkezdtek azon gondolkodni, hogy kinek az ötlete volt, és hogy nem lehetne az illetőt a tréler mögé kötni. Igazából alig várjuk már, hogy odaérjünk, de csak azért, mert kíváncsiak vagyunk, hogy milyen az Outlander. Ez persze valójában hazugság, borzalmasan sajog a hátam, és az összes ágyikonos táblánál elképzelem azt, hogy milyen jó lenne tosztatni a tagjaimat, borzalmas. Minden tiszteletem a fuvarozóké. És akkor jön majd az óvatos letargiába csúszás, ami jó esetben, még mielőtt valamelyikőtök megölni a másikat, kitart odáig, hogy megérkeztek a célterületre. Az összességében nem hangzik rosszul. 16 óra kínkeserves zögykölődés után és megállás nélkül vezetés után megérkeztünk Kolozsvár városába, hogy megtekintsük ezt. Használatot vásárolni látatlanban, külföldről, a kínálat legaljáról. Nem egészséges ebből valami, de ezt majd megtudjuk. Tegyük fel a trélerre. Hogy bárki, ha megkérdezné, hogy csináljon-e ilyet, azt mondaná, hogy nyugodtan, ne csináljon soha. Nem megy nagyon jól. Tomi! Füstölünk! Lehet, hogy küzdöttél már kemény démonokkal. Lehet sebes az öklöd, és véres a szád, de a legkeményebb maraton után sem fogy el az út előled. A halál völgyében járok, de nem félek, mert gyáva népnek nincs hazája. Totálkár új évad március 9-től kizárólag a Viaszat 6-on.